Sziasztok! Fantasztikus bejelenteni valóm van, hiszen a nagy érdeklődésre való tekintettel nem csak december 6, 7-én és 8-án találkozhatunk Koldus és Királyfi előadással a Magyar Színházban, hanem megnézhettek bennünket az ajándékbontás után 25-én és 26-án is, hiszen műsorra tűzte a Magyar Színház a Koldus és Királyfi előadását. December 25 és 26-án is. Várunk benneteket szeretettel, egy igazi családias, egy igazi felemelő hangulatú, történelmi pillanatokat megidéző, és mégis a szerelemről és intrikáról és mindenfajta hovatartozásról szóló előadással. Én azt gondolom, nem csak felnőtteknek, nem csak gyermekeknek, hanem időseknek is egy igazán megható pillanatokat idéző előadásban lehet részünk. December 25 és 26-án várunk benneteket szeretettel, de azért 6-án, 7-én, 8-án is. Koldus és Királyfi Magyar Színház.